Föltűnik, hogy el van ültetve egy olajfa, hogy hát ez mondjuk hogy kerül ide. Ez is úgy van, hogy tehát némi gondoskodást igényel, de meg lehet tartani egy olajfát is viszonylag hosszú ideig. Tehát, hogy ilyen -20 fokokat is kibírt hetekig. Nem ez a példány. Ez csak de ez áttelel? Hát most normálisan nem. Tehát, hogy azért nem látsz nálunk igazi olajfákat, mert hogy ilyen -10 fok alatt már ennek komoly fagykárosodásai és akkor meghal, kész. Igen, de azt meg valahogy tudom fűteni a talajt, meg hogy be van burkolva, tehát el lehet vele szórakozni, és akkor így meg lehet olajfám. Itt most ültettétek? Hát ő 2 éve, a második éve van itt. De már van, ahol 10 éve tartunk, egész nagy példány. És ő például akkor télen mi volt vele? Be volt ilyen fátyófóliával csomagolva, meg oda van egy termosztáttal, van ilyen talajfűtése, meg törzsfűtése van. És egy nagyobb példány, ha jön, az azt jelenti, hogy ezt kiemelnéd gyökerestől? Hát igen, és akkor ez valószínűleg majd egy másik kertbe fog kerülni, mert egy nagyon szépet találtam, úgyhogy és az itt jól fog mutatni. Úgyhogy vannak ilyenek, hogy valahol meglátok egy jobb megoldást, akkor azt használjuk. Az például ott van egy cseresznyefa, egy kis cseresznyefa. Az például a feleségemnek volt ilyen kívánsága, hogy milyen jó lenne, ha lenne a kertbe, hogy oda megyek és leszedem a cseresznyét, mert egyébként van egy nagy cseresznyefánk, de nincs alul ága, tehát arról leszedni a cseresznyét nem olyan egyszerű, és akkor ezt már készen hoztam ide, hogy ezen már volt első évben is 2-3 kiló cseresznye. És ha már itt vagyunk a két fa közötti terület, milyen növényzetet látok itt? Hát van egy vérszíva, van egy ismertebb ilyen vörös vízfa. Akkor, hát ezek még növekedésben vannak, nyári orgonák vannak, és akkor ugye alatta lesznek ilyen talajtakaró növények. Meg ami esetleg még itt így érdekes, hogy van egy 3 csifajta, ilyen cserszömörce van összerakva. Van itt egy ilyen sárga lombó, ez a kanári, akkor van ez a bíbor cserszömörcének hívják, a piros levelű, és az hagyományos fajta. Tehát igazából ez össze fog nőni itt ez a 3 egy bokor, akkor az így jó pofán fog kinézni. A nyári orgonák is más virágszínek, ugye ezek majd később fognak virágozni. Igen. Nagyon félveréptem a fűre, de aztán jöttem utánad, hogy lehet simán mehet, mert olyan szép a gyep, mintha ez így méretre lenne vágva. Hát méretre van vágva, csak annyi, hogy itt ez külön azért kezd, az, hogy ezt ugye úgy hívják, hogy monokultúra, amikor egyfajta dolgot ültetünk, az monokultúrának, és ugye a természet nem nagyon támogatja a monokultúrát, és eléggé ellenkezik ellene, tehát ezért próbál belőle gyimgyomított kijönni, és akkor, hogy ez rendesen gyeptrágyázva van, meg nyírva van folyamatosan, meg ugye egy öntözőrendszer is van bent alatta, de ez csak itt az épület körül ilyen intenzív. Igen, itt látszik, hogy ott már ugye ez a határ fajta. És az. Így van, és akkor ezek jól szoktak kinézni, hogy van ezt is Angliában figyeltem, hogy milyen jól néznek ki az ilyen kis kontrasztok, hogy akkor, meg ugyanígy, hogy az állatok is, hogy a kutyák is, hogy itt jönnek velünk, és itt mindegy, hogy ki jön ide, barátságosak velük, és csak az állatokat mondtad még, hogy a tyúkok az például a feleségemnek volt, a gyerekkorban a nagymamánál, hogy ott is ilyen kézhez szoktatott tyúkok voltak, hogy hát hogy mi nem tudnánk ilyet, hát persze, hogy tudnánk. És akkor
És akkor találtam olyan megoldást, ami jobban tetszik, mint ami Magyarországon elterjedt, ilyen tyúkházak, hogy így a levegőben vannak, és akkor ilyen kis házikó, meg tojóállás van benne, úgyhogy van naponta olyan 3-5 tojásunk. A barátaink ellátjuk tojásra. Igen. Tulajdonképpen neked ezt teszi ki akkor a mindennapjaidat, hogy ebben élsz, akár az internetet, ha böngészed, mindent olyan szemmel, hogy mit lehet fejleszteni, még kitalálni, még különlegesebbé tenni? Magától, de nem szoktam, nagy erőfeszítés nincs benne. És ez a fal, amit itt látunk, Ez adott lesz. Hát ezt egy kicsit én mélyítettem ki, hogy be lehessen kanyarodni ide autóval. És akkor, vagy megállva. Neked itt stabilan van, tehát nincs az a fajta esőzés, ázás, hogy ez úgy... Ebből van a házfala is, tehát hogy ezek nem omlanak le. És hogy benne vagyunk a természetben, és hogy mennyire színes, mennyiféle növényzet alakul ki egy-egy dolognak, milyen sokféle verziója lesz, hogy ez az evolúció, hogy így a túlélés, vagy ne? Hogy fejlődik ez? Hogy most itt, amit látsz, nyilván nem ekkora sokszínűség nincs a természetben egy helyen magától. Hát ez az, amikor tényleg az emberi elme hoz össze dolgokat. Mert hogy én ezt így esztétikailag így találom jónak, vagy utána az, hogy biológiailag együtt tudnak működni, vagy nem, azt ki kell próbálni. De tudok sok ilyen szabályt pont ugye a munkám miatt, hogy mik, amik jól együtt működnek, meg hogy legyen örökzöld is benne, de lombhulatot. Ez a kert úgyis érvényes lomb nélkül. Tehát amikor a fák ledobják a leveleiket, akkor is vannak itt értékelhető kompozíciók. És az jutott eszembe, bocsáss meg, amikor így beszélgetünk a növényekről, ugye neked is adott dologból tudsz gondolkodni, hogy ugye elmúlt évtizedek során a növényállomány száma nőtt, tehát egyre többféle növény van, egyre több formájú, fajtájú, ez inkább már mesterségesen alakított és úgy háziasított dolgok, vagy a természet ezt mindig tudja így színesíteni? Hát azt kell tudni, hogy maga a díszkert az úgy marad fönt, hogyha az olyan alapanyagból van összerakva, amivel tehát ezt a sokféle színű dolgot, ezt viszonylag könnyen fel kell tudni tartani, tehát azok a kertek maradnak meg. Most ennek az egyik feltétele lehet az, hogy szakszerűen van összerakva, hogy figyelünk, hogy azért ilyen növénytársulások jöjjenek létre. A másik része meg az, hogy ezt nyilván esztétikai elvek is vezérelhetik, és azt is bele kell tenni. A harmadik meg az, hogy amit kérdezel, hogy a természet meg mennyire változott, tehát azok a fajták maradnak meg, hiába árul valaki egy olyan növényt, például azok ilyen csarabokat mondani, amit télen tök jól mutat, de az egy kuka növény, utána levirágzott, ki kell dobni. De van olyan változata, ami viszont hosszú évekig el tud élni, mondjuk az erikák, azok a fajták, itt is van a kertben több helyen, ami télen virágzik, vagy minden, és nem kell eldobálnod évente. És mivel, ha ezt valaki tudja, akkor inkább erikát vesz, amit tök ugyanúgy néz ki, vagy első ránézésre minimális az eltérés, akkor azt fogja venni, és az üzletekben azok maradnak fönt, amik jól túlélnek, növények. Tehát, hogy azért sok sikeres akció kell ahhoz, hogy egy kertészkedő amatőrnek is, hogy ő azt legyen neki hajtóerőt csinálni, tehát ha minden bukó, akkor az úgy nem annyira jó, és ezért ugye a díszkertekben más alapelvek alapján telepítünk, tehát nem úgy, mint a haszonnövényeket, hogy monokultúra egyfajta, és ott vegyszerre mindent megoldok, itt nem lehet, tehát hogy annyiféle dolog van, tehát itt hatásolnak egymásra. Igen, hogy több százféle dolog van, tehát itt ami jól túlél, az maradnak meg a kertekbe. Tehát ha megnézel egy faluhelyen egy virágzó szép kertet, ott meglátod, hogy nagyjából azok vannak, csak máshogy variálgatva, mert hogy azok jól túléltek. Ez egy ilyen irányelv a kertépítésnél, hogy lehetőleg úgy építs meg a kertet, hogy önfenntartó legyen? Hát minél kevesebb energiát kell belevinni. Tehát most igaziból nekem az a jó, hogyha
az ügyfelek elégedettek még mondjuk 10 vagy 20 év múlva is. Most már több mint 30 éves a cég, és akkor most elég sok kert kerül vissza hozzánk, amiket 10-20 évvel ezelőtt építettünk, és működtek. Tehát, hogy azért keresnek meg utána még 20 év múlva is fel, hogy annak idején kaptak egy olyan kertet, amit túlélte az ő 20 évüket. A gyerekek felnőttek, már más életvitelük van, már másfajta kertre lenne szükségük. Jobban inkább olyanra, amiben nem a gyerekek a fő, hanem lehet, hogy a barátok, vagy valami kis grillezgetés, ilyesmi, amire nem volt mód, még kicsik voltak a gyerekek. Tehát, hogy sok ilyesmi, vagy más tulajdonos lett, akinek mások az elképzelései. És akkor így ez a része a kertnek? Milyen növényzet? Hát itt van egy ilyen, kevesen veszik észre, de ez egy óriási nagy virágzat itt. Ja, egy hunyorfajta, ez a Helleborus foetidus, és akkor ez elkezd ilyen tél elején virágozni, és ugye még most is lehet látni, hogy van rajta virág. Azért nem olyan feltő, mert ritka az, hogy ilyen zöld virágok legyenek, de ugye ez egy nagy virágzat, és abban levő virágok, azok pedig ilyen zöld színűek. Viszont akkor is virágzik, amikor nagyon másfajta virág nincsen, tehát télen, de viszonylag kevés van. És ez egyébként itt a Magyarországon is az északi határa vagyunk, ameddig még ezek följönnek a Mediterránumból. Előről látjuk a házat, nem sokára bemegyünk majd, megnézzük, azt is kíváncsian várom, viszont támadjunk hátulról. Hát még azt csinálhatnánk, hogy ezt fölnézünk, ott van egy ilyen nem szokványos dolog. Az igen, picit olyan, mintha a börtön ablakában lennénk, azzal a ráccsal, de hogy ez... Ja, az egy pinceablak ott, igen, még igen? följebb. Még följebb? A kémény felé? Igen. Tehát, hogy nálunk nem szokványos, de az egy... A kéményen, amit látunk. Igen, az egy ilyen viktoriánus stílusú kéménycsúcs, aznak a súlya körülbelül olyan 100-105 kiló. Az, ami ott fent van? Igen, az pirogránitból van, és ugye Angliában, ha megfigyelitek, akkor ott szinte minden kéményen, nem csak a simán a kémény meredezik, hanem van rajta valamilyen ilyen mutatvány. Ezeknek nem esztétikai szerepe van, hanem nagyon sokat fúj a szél, mivel ugye egy sziget az ország, és ezért a kéményeknek a húzatját meg kellett valahogy oldani, hogy legyen húzat, azért van, hogy mindenféle ilyen. És aztán ebből ilyen esztétikát is csináltak, hogy mindenféle stílusú ilyen kéménycsúcs van. Ezeknek az egyetlen feladata van, hogy a kéményből kijöjjön a füst, mert hogyha egy nagyobb szélnél olyan erővel jön, hogy visszafújna benne a fény van, és ezek a szerkezetek tulajdonképpen ilyen technikai találmányok, azt tudják megoldani, hogy egész erős szélbe is tudjon füstölni egy kémény. És ez nem egy ilyen színezett horgonyozott lemez, hanem ez egy mázsás? Pirogránit, igen. És akkor ebből 2 darab van, ott pedig egy Tudor stílusú van a másik kéményen. Vagy legalábbis ez ahhoz áll a legközelebb. És akkor ezért mi kimentünk Angliába, és akkor ilyen kalandos módon, de hazajuttattunk belőle 2. És ezek a nyílászárók, látszik a kór, az, hogy... Hát ez az én dilim volt, hogy például lehetett új ablakot tudott tenni, meg találtam 2 ilyen 30-as években, ezek például ilyen városi házakban volt, van még egy másik ilyen kutyaólablaknál. Tehát nem ez a vidéki régi stílusú új ablakok, hanem ezek hány évesek? Hát ez ilyen 30-as évekbeli ez az ablak, azt nem tudom, ez egy pinceablak volt, és akkor azt is egy ilyen. És így a keretben már akkor benne volt ez a kis rács? Benne van, mögötte levő, az viszont már rendes hőszigetelt üveg, azt viszont én csináltattam bele. Egyébként a háznak az egyetlen eredeti ablaknyílása az ez. Tehát ebből volt 3 darab az épület végén, ahol most a kémény van. Egy meg ahol a konyhánk van, ezeket be kellett falazni. És akkor ezt meghagytuk, ez a lenti fürdőszobája. Hány éve készült el az épület? Hát ez 6. Most vagyunk 7. évben. 7. évben, akkor még amúgy nem így néz neki a cserép. Tehát akkor ez valószínűleg nem az a cserép, amivel ma építkeznek. Ezek ilyen 150 és 170 éves 3 helyről származó kézzel készült cserepek, tehát itt 2 egyforma cserép nincsen. Az egyik egy Balaton szabadi magtárról lett, annak cserélték a tetejét, akkor van egy siómarosi plébániának a tetejéről, azt onnan vettem meg, és a végén még hiányzott ilyen cserép, azt meg egy sági kastélynak
Szombathely mellől ott cserélték a tetejét. De ha ránézel, mégis úgy egységesnek tűnik, szóval Abszolút. ez a Igen. kicsit íves kialakításával, és jól működik, tehát hogy itt lakunk 7 éve, és teljesen jó. Igen. És ezek a gerendák, amiket látunk, majd bent is fog látni ilyen nagy vastag keresztgerendákat, hogy ez utólagos, vagy ez a ház eredetileg, hogy egy-két fotó majd meg tudod mutatni, hogy nézett ki, és hogy akkor már ez itt volt, vagy Nem. vagy ez csak dekorációs elem? Hát majd oda megmutatom azt a szalvétát, ahonnan ennek a háznak az ötlete volt, és azon is egy fachwerknek ismerem, ugye a német építészetben ezt ilyen favázas építésnek nevezik, és akkor, hogy az így képileg tetszett, akkor ugye megbíztam egy ilyen tervezőirodát, hogy akkor ezt valahogy úgyhogy jól is nézzen ki, és akkor ők csináltak erre egy ilyen konszignációt, de ezek oda vannak csak állogatva, tehát ennek tartó funkciója nincs. Sőt, ezért még arra a 80 centis falra még rá kellett tenni egy 10 centis szigetelést is, ilyen kézegyapot szigetelést, hogy ne álljon el annyira a faltól. Úgyhogy aztán az van levakolva, úgyhogy elég jó a hőszigetelése. Nézzük meg hátul. Ez is egy ilyen De közben, angliai, na igen, rögtön, hogy elindulunk, már nem észrevenni. Külső kémény, ugye ez, hát szerintem tűzvédelmi okoknál fogva az épületek két végében volt általában a tüzelőberendezés. A kémény is kívül helyezkedett el mindig az épületen. Tehát, hogy ha megnézel egy régi angol épületet, szinte biztos, hogy a két végén vannak. És akkor ezt már ti raktátok így? Hát igen, mert ez téglával. nekem nagyon tetszett. Egyébként ebben nem megy füst, ebben a középsőben megy, ebben nem megy, ebben csak egy pára elszívónak megy. Egy kicsit komoly építmény. Igen, épp még pára elszó, milyen különleges kivezetést kapott, ez ritka. Községi tanács Lulla. Hát igen, Imádod az ilyen kis táblákat. Tudod, hogy a keresztlányom lent járt Szegeden, a szegedi hidivásárba, és akkor onnan hívott föl, aztán utána, hogy nézd meg, hogy Kerkéki mit találtam, meg fölhívott egy villanyszerelő is, aki kapcsolatban vagyok, hogy ő is megtalálta ezt a táblát, úgyhogy aztán megvetettem velük. De ebben az a különleges, hogy ez nem el lett készítetve, Nem, hanem hogy ez tényleg az eredeti. Ez itt volt Lullán, és valahogy elkallódott itt, mikor a rendszerváltás volt, majd a új tábla kellett, ezek értéktelenek voltak, valaki meggyűjtötte, és valószínűleg... Szegedről visszakerült Lullára. De aztán visszakerült ide. Nagyon jó. Mindenki megmosolyogott erre ilyen. Igen, a kék virágok, de gyönyörűen mutatnak. Ugye ők a szarkalárok, a delfiniumok, és akkor ők ma második éve vannak itt, az ilyen szépek. Ugye a hátsók azok még csak 1 évesek, ezek a nagyok elől meg 2 évesek. Meg itt van még egy ugyan zöld színű, ez a japánjuhar, de ez is egy ilyen különleges fajta. Ilyen duplán szeldelt levelük, tehát a szeldelt levél is szeldelt. És akkor ezek a japánjuharok ilyen törpenövésű kis fák. És egy ilyen, ez egy Dixectum lake nevezetű fajta. Ez kevésbé ismert, ilyen csüngő habitusa van, és akkor azért került ide erre a téglafalra. És azért nagyon megszínesíti egy kis Ez a begónia, gumós virágik lenni, igen, ezt a részt. Amit még gyorsan észrevettem, írta, hogy ennek a fának a törzse ott be van végigkerítve. Annak van funkciója, vagy az... Hát ezt a hálót malackóval tettük oda, már annyiszor leborult ott a fa, hogy ezt nem gondoltuk, hogy Ez a tűzifának a... igen, először jó ötletnek tűnt, hogy akkor a fa törzse megfogja, mert egy kicsit ugye lejtős a terep, hogy a fa törzse megfogja a fát, és ez így is volt, de aztán valahogy mindig leborult, és akkor egyszer volt a Lackó, hogy nem akarjuk ezt megfogni, és akkor ilyen nyúl, ezzel a vadhálóval körbekerítettük. Hát itt most a tél egész fönt odáig a fának az elágazásáig volt fa, ezt most itt télen eltüzeltük. Ez egy működő kút. Igen, ez egy ásott kút, és van is benne víz, ez a tartalék vízünk, hogyha bármi történne, akkor 17 méteres kút, és akkor innen van víz. Van ellátás. Na, ez a nyári konyha. Hát igen, ez egy ilyen kellemes hőfokú kis helység, így, hogy a északi oldalon van. És akkor
akkor meghagytuk azt, hogy ki is lehessen látni, meg egy ilyen nagyobb közösségi tér legyen ez az asztalon. Tehát nagyon jó hangulata van, nem is tudom, hol kezdjük. Eleve az a csap rögtön feltűnt nekem, hogy tényleg minden valahogy kötődik a múlthoz, és olyan... De nekem is a gyerekkoromból eszembe juttat nagyon sok élményt. Nagyinál. Ezek tűzhelyek. Hát igen, hogy ez az a hagyományos parhelyet, ami még ilyen fatüzelésű volt, amit fűtésre és főzésre, sütésre használtak vidéken főleg, de városokban is van. Fatarom is Kispesten nőtt föl, és akkor is mesélt, hogy nekik is volt. De hogy ez már egy ilyen modernebb változat, ami már lehet grillezni, meg látszik a tűztér, tehát ugye a látvány, meg hozzá van, meg így egységbe hozzá tartozik egy ilyen pizzasütő kemence is. Ezt ugyanabban a salgótarjáni tűzhelygyárba gyártották egy rövid ideig, ahonnan egyébként az ilyen tüzelőberendezéseknek a zömét. És akkor például van ott egy lovaskocsinak a vonórudjának a szára, abból például egy lámpa készült. Tehát, hogy ez itt ugye ez egy izzóval, de ez egy működőképes lámpa. És még itt a mutatvány az volt, hogy eltolni egy ilyen vastag kötélbe a kábel, de meg ott is oldva. És hogy jött az ötlet, hogy ebből ez lesz? Hát ez nem teljesen az én ötletem volt, de aztán ez szintén egy ilyen régiségpiacon megláttam, és akkor így lettem ilyen. Akik most körbejárják így a házat ennek kapcsán, most akkor mi adunk ötletet a lakberendezéshez. Tényleg egy nagyon jó ilyen vintage-es dolgok pillanat. tetszenek, azt lehetett. Ez is egy nagyon régi, ilyen elég rossz állapotban levő kis akasztó volt, de én ugye el tudtam itt képzelni, és akkor csak ennyi, hogy lefestegettük, és ma mindjárt használható. Igen. De vagy például itt fönt van egy fogas, ez például a déd nagyapámnak voltak lovai, ilyen sváb faluba éltek, és a nagybátyám ezeket elrakta, és nagyon örült, hogy valahol ezt föl lehetne használni, és hogy ezt lefestettük, és akkor ezen is majd így edények fognak lógni. És még egy ilyen felső szekrény, egy konyhai szekrény, ez honnan? Ez is tök ilyen kacek. Szerzi be az ember ilyen kis bolhapiac? Nem, ez fölhív valaki, hogy nem akarja eldobni, küld egy képet volt. Meg tudnék vele valamit kezdeni. Ez nagyon romaty állapotban van, de van egy barátomnak a felesége, az ilyennel foglalkozik, hogy felújítgat itt bútorokat, úgyhogy ő arra vár, hogy majd elkerüljön hozzá. A székek, ez tudatos, hogy különböző stílusúak, vagy így tudtad beszerezni őket éppen, ahogy megtaláltad? Ezek is valami trópusi fából, vagy jó nehezek is. Ezek a konyhai bútorunknak igen, van súlya. Csak mivel ahhoz a kiülő ablakhoz oda lettek tolva, ezért ugye 3 szék, az fölösleges volt. És akkor ahhoz néztem egy ilyen nagyobb tikfaasztalt, és akkor ez ide került ki. Azok meg ilyen kerti székek, azok csak úgy... És ezek a kerti székek, hát azért ezeknek is van története. Hát nem, ezek is olyan, hogy nem tudom, talán 20 pár évvel ezelőtt vettem őket, volt egy aki hozott be ilyeneket, és akkor ebből vettem egy párat. Igen. Úgyhogy talán azt hiszem 6 darab van belőle, és most 4 ide került. És az a kis bárpult, ez saját készítés, vagy ezt is valahol találtad? Ezt kidobta valaki. Igen? Kérdezte, hogy de mielőtt kiteszi, ezért kell nekünk valamire, mert hogy majd egyébként ezt is majd valami szint kitalálok neki. És akkor... Ez is székekkel így komplet. Így komplet. Úgyhogy ez egy kidobott dolog. És pont ide passzol. Még van tervem, hogy ide még van egy ajtó, majd itt van oldalt, egy régi ajtó, azt egy ismerősöm felújította a házat, és akkor a régi ajtót, nem volt szükség, ott van oldalt, egy ajtó, ez lesz ide téve, és akkor már ez itt nem ilyen, szóval ez szélvédettebb lesz így. Meg ennek is megvan a belső része, tehát ennek a régi ablaknak. Az már ugye fő van újítva, ez meg még majd most folyamatban van.